A felvidéki IBS vándorbölcső ezúttal Dunaszerdahelyi családhoz került. A következő hónapokban a Matus János Domonkos Boglárka pár első gyermeke Ármin használja majd. A vándorbölcső mozgalom a magyarországi ágymester manufaktúrához kötődik, amely felelevenítette azt a hagyományt, miszerint az újszülöttet bölcsőben ringatják. A bölcső ugyanis az újszülötteknél segíti az egyensúlyérzék kialakulását. A vándorbölcső néhány hónapot tölt egy családnál, majd továbbadják egy másik családnak, ahová újszülött érkezik. A Csallóközi vándorbölcsőt már a 8. újszülött használja. A kezdeményezéssel a magyarság tudatot szeretnék megerősíteni a családokban, hogy a benne ringatott gyermek büszke legyen szülőföldjére, nemzetiségére és magyar anyanyelvére. Az IBS fanklubtól indul ez az egész bölcső, és hát onnét értesültünk mi is, hogy részese lehetünk. Sok ismerősnél volt, és ők is nagyon örültek, meg elégedettek is voltak vele. Ez a bölcső jó a kicsinek a fejlődésére, a idegrendszerek, meg ugye nyugtassa is egy kicsit őt. És ebbe a magyarságba fogjuk mi is nevelni a kisgyerekünket. Igyekszünk ugye magyar meséket, verseket tanítani vele. Magyar iskolába szeretnénk, oldalba majd adni.